Változni valószínűleg, hopp, egy ló már két lábon közlekedik, mégpedig a szürke. Lassabban, lassabban. Vámos szabadi lovas két lábon megy. Várjuk meg a lovasokat. Elindul, igen, az a lovas Racsoskán elindul, felvezetője majd viszi tovább, gondolom én. Előre vezessük azt a lovat, előre felé. Egész idáig jó volt minden. Megérkezik, így van. Kicsit nehezebb a sztori, de hát van ilyen Istenem. Érdemes figyelni, hát felfokozott izgalmi állapotban vannak a lovaknál. Egy kicsit ott megenugrál az a ló, hopp. Ott fel tudják vezetni. Ilyenkor ugye a lovas is, meg a ló is. Elindult a ló. Fordíts egyenesbe! Meg kell állni a lovaktól. Ne! Ez nem start! Ez nem start! Mindenkinek tökéletesen sikerül, tehát majd érkeznek a fontosatosan. Hát ez nem volt start! Először is úgy néz ki, hogy a Győri lovalit bevámos szabad jön a lovával. Hát nem tudom, mi történik, de elindultak a lovak és azt ne aggódjatok, mert a két lóhoz fog rá fog verni az a kis ló. érkezik mögött a vámos szabadi a kanyarba. Nem az a lényeg, hogy nyer, De hanem megcsinálják. A lovat azt el lehet csinálták. Nem az övé, csak a zöld egy kicsit visszatott idejébe, elő még mindig a piros ló, de most mászik rá vámos szabad. Az a kis ló, az gyereke, a kis ló az erősen telivérez, az elveri. De még rajta van. Az elveri. És jönnek a lovak, jönnek. Nézzük meg, hogy a szétszakadt egy kicsit a mezőn. És jönnek, ugye kemény ez a pálya, de jön hátulról a világos kék ló. Gyerünk, Cirke, gyerünk! Gyerünk, Cirke! Gyerünk! El az, Csiri! Gyerünk! Gyerünk, Lacsa! Gyerünk, Csiri! Gyerünk, Csiri! Gyere! Csiri, engedd el, Lacsa! Adj neki! Gyere! Meg lesz, gyerünk! Jó, még nem ott van. Gyerünk, 200 méter! Jönnek! Átnézzük a célhatóra! Jönjön! Nem ott van a félbe. És az első helyen a piros ló, vagy a lovasra, bocsánat, második, tapsoljuk meg első helyen a fér, második.